Páros páratlan vagy? Leszek páratlan. Jó. Akkor kezdek. Jó. Ja, meg adok neked egy Battlefieldet mindenképpen. Ugyanazt raktam volna így is úgy is, szóval tök mindegy. Dupla volt gét, nice. Akárhova mész, lelőleg. Akarsz deket, vagy mi az? Rúnát emelni? Nem. Te? Nem. Ez nagyon drága lövés volt. És ezt meg... Én jó vagyok. Várjál, jó vagyok? Én cserélek kettőt. Egyet fogok. Vagyis mely a Pávernek kell lenni, vagy Kezdhetjük? Szerintem kezdhetjük. GG. Megnézem az időt, hogy megy. Igazából azt visszarakom, mert csak elfogadtam neked. Igen, azt lesz így csinálni. Na megy. Jó. Mert hogy plusz kettőt kifizettem, csak nem kell visszaállni. Lejössz. Ja, ezt kérdeztem. Jó volt, jó csináltam elegetek, csak hülye. Hülye vagyok, igen. Lejössz. Ennyi? Ja. Uha. Nem a legjobb kezem, hogy őszinte legyek. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Egyért még csinálok egy tokent. És te jössz. Jó. Stupefy-jal nem a anyám. Megtörténik. Jó, hát akkor egyért és egy teppért szeretném le is lőni őket. Aha. És nem repeatelek, csak simán játszok. Jó. Akkor kapok még egy goldot a másik banyáért. Így van. Igen, de ezt csak be kell. Igen. Így van, jöhetsz is. Oké. Hányas? Hetes? Akkor azt nincs értelme. Aha, nincs. Nem baj, próbálkozunk tovább. Elég jó kezdés. Nice, most húztad? Mit húzott? Overnumbered Rek'Sai. Nice. És te jössz. Koksika. Nem hiszed el, de végre unit. Wow. A változatosság kedve. Még egy unit? Hát akkor volt már unit a kezedbe. Nem. Felhúztam Ja, mert és aha. aztán ebből húztam fel. Akkor a keverés nem jó. Hát látod. Megesik. Hát szóval te nyomultál hozzá utoljára. Ez is jogos. Ne hozzá egy És át is adom a kört. meg még egyet. Négyér meg egyér. Lehozom a Viktort. Okés. Aztán bejönnék egyel ide. Bejössz. Megírtam az első pontom. Yeah! Bejönnék egyel ide. Úristen, ne csináld! Megírom a második pontom. Aztán
slide-olok egyet a másik goldért. Jó. De akkor kapok egy. Csinálok egy token base-re, Igen. és átadom a kört. Fogsika. Hatalmas playeket láthattunk, egyből 2 pontot be is húztál. Vajon mit fogok erre A reagálni? 4. körben. Így van, hát ugye ez egy, mind a ketten, én legalábbis nagyon jól tartom a tempót, ugye? De csinálom most egy olyat, hogy 2-ér, 4-ér, pontosabban meg 1-ér vissza, vagy egy Kai'Sa teppér. Repeatelve játszok egy Piercing Light-ot. Igen, ő mit tud? 2-t a Battlefieldre, és 2-t valahova máshova. Valahova ugye? máshova, Jó. a másik unitba gyakorlatilag. Oké. Azt fogom csinálni, hogy az első lövés ide, a második ide, a harmadik ide, a negyedik ide. Azt a kutya meg a macska. Jó. Én erre reagálnék. Jó. Amúgy így jöttem, akkor Először is egy ilyet. Megölném a saját unitom. Jó. 8-ra. Mert azt tudja, hogy 2 pont kell hozzá. Húzok 2-t. És reagálnék még egyet, ha megengeded. Persze, hát Szerintem a végén... Retreat-tel visszavenném a Viktort a kezembe. jó. Egy konferrel nem tudsz meg. Majd megkérdezik utána. De legalább Meg megtette a meghalt. dolgát az alap. Meg. Ja, sorry. Igen, azt mondom, hogy a legfeszebb érezni. Nem volt már lent a Viktor, jó, semmi. Nem csak azon gondolkoztam, hogy a manufaktúr miatt ugye a Viktornál csinálhatnék, de egyszerre haltak meg, nem egymás után, Igen. úgyhogy semmi. Igen. Úgyis rohadt gyorsan le. Ja, jó. Oksika, szupi. Tudok nyerni így, hogyha a hold. Akkor szeretnék belépni ide. Mind a kettőt tartom. Jó, Az egyiket Akkor felírok egy pontot, meg belépni ide. jó. Erre a másodikra reagálnék egy ennyivel. Jó, akkor Reagálsz. Oké, és Ide sebeztem egyébként. Azt az egy might minuszt oda Jó, küldtem. csak azért mondom, hogy mit sebeztél, mert De mondom. sem, nem, Ja. nem. akkor elfoglalom azt is. 2 pont. Király. leszeretnék nézni egy Dárius. 2-ér még jönnék egy korúval a base-re, Jó, és szeretném átadni a kört. jó. Az a retreatet meglepett. Nagyon ezt mindenképpen ki kell játszani a resznek. És ide hozom Richard-be, hogy a körre tízik. Lehalálozik. Plusz 2. Én megcsinálok egy goldot, Igen. és aztán jönnék még egy ilyennel is. Értelemszerűen egyet ide. Pedig reméltem, hogy a sajátjaidból lövöd vele. Aztán jönnék egyel ide. Jönnék egyel ide. Jó. Csinálok egy unitot base-re, és te Jó. jössz. Bejönne a Kai'Sa, Aha, Most húzom egy. readyben, readybe. és szeretne is megérkezni ide. Jó. Fölmegyek 3-ra, húzok egyet a Conquerből. Lehet életed misplay-je lesz, viszont rohadt jól fog kinézni, Videó lesz róla, úgyhogy... hogy jön még egy ready Kai'Sa, Aha, és ő meg bejönne ide. jó. Annyit reagálnék, hogy adnék neki mínusz egy májtot. Jó, De ez a token is meghalt. akkor ezzel is foglalok egyet, és húzok egyet. Jó, megnézem, hogy mindent visszaraktam rendesen. Valószínűleg nagyon nagy misplay volt ez a részemről, de úgy vagyok vele, hogy inkább. Ki tudja? Ja, jöhetsz.
Hát gondoltam, hogy ide lehet így a erősebb kéne. Singularity. Watcher. 4, 7, meg ugye amit visszaraktam. Igen. Meg a Gold Agent felfizetted a másikat. Ja. Hát ugye... Szuper! Stitch, a kérdés megegyszerű, minek a tetejére nem helyezhető döglevek, tuskoló, levelek, hóblok vagy deszkák. Levelekre nem helyezhető? Az is egy Watcher. Így Azt a van. mindenit. Akkor az eddig 5. Tuskoló meg biztos, utolsó választás most 8, 2 vissza. tuskoló nézzük meg, és a leveleknek első megés, és az, hogy jó, semmi gond, a játék. Így van. És nem bízunk semmit a véletlenre. Aha. Le is lőném a vacseredet. Inkább lelövöd. Hát jó. Lemozzognék, Megtörténik. és átadom a kört. Hát tudod, hát ha van valami cselesség a kezedben még. Á, dehogy is. Egyet. Nincs olyan Viktorba. Cool the week. Hát bazd meg. Lejövök. Lelövöd. Lelövöm. Az anyád. Szegény beteg kívánj neki jobbulást. Jó van. Mi ez? Még egy vacser? Battle of Watchers. Kettőért kihoznék még egyet. Azt meg nincsen meg jó. Ennyi, így is van, nézzük meg! És így van, nagyon jó! Nyomod! Már csak egy labdára, hogy helyeség. Az egy pontot megfelé. Milyen érsz találod meg? Kizárólag a legjobb. A sérc, marc, gyémánt vagy vec. Marc! És így is van! Jelenleg a és választjuk! Lelőném ezt a kettőt. Jó. Ja, mert igen, mert a Így van, a Battlefield miatt. Battlefield miatt ugye meghal ő is. Az anyja. Azt mondja, jó, csak Lazanya. szólok itt az üvöltözést. És érdemél. Szeretném megszimplifájolni azt a Megtörtént. műtodat. És kettőjön hozok egy jó unitot. Átadom a kört. Első körben ezzel meghal a legjobb. Na, top deck, nem top deck. Jött volna egy jó top deck vacser? Nem. Másra is volt ötletem. Bemész? Most már nem tudod lelőni. Kettőért lehoznék egy Treasure Hunter, és akkor passz. De cserébe húzok egyet. Mert ez nállas. Ja. Kettő, 3, 4, meg egy sárga. Mindenki
Bár lehet itt. Várjál? Jobb, megöltem. Sorry, nem öltem meg a recruitot. Igen. Szeretnék egy Singularity-t játszani. Az anyja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nem volt jó nekem ez a kéz, amit itt adtál az elején nagyon. Sajnálom, Semmi baj. nem tehetek róla. Már minden egy kicsit, de Minden vissza. Felmegyünk 4-re. ezt nagyon sokáig tudjuk még játszani, hogy én lerakok egy unitot, te meg lelövöd. Ez konkrétan ez így néz ki. Mennyi ez? 2, 4, 6, egy tap, egy progress D-t játszanék. Jó? Sajnos kell az összes. 2-t vissza. Igazán kell megszpittel. A kezedet. 4. Nehogy már ennyi kézből sincs egy kúra Jurit. Legalább egy Darius, és még föl is állna. Nincs egy Darius, se semmi. Régi lózvettel az a Jújtó. Nem hiszem el, bazeg. Hát akkor annak valamit azt lelövöm mindjárt. Kösz. És akkor még öblök. A kutya meg a macska. Stupefy-olnék bele egyet. Jó. Hogy húzhassak egyet, bazd meg. Nem hiszem el! Hol vannak a unitok? Tudod, mi vagyunk mi most? Két ilyen kurva nagy csatahajó, mi lövi egymást. Hát kb. De csak bazd meg papírgalacsinnal. Senki nem tud nyerni. Na jó van, te jössz. Igen. Meghal mind a kettő. Fölhúztam az összes rúnámat, ezt képzeld el. Nekem is itt most ebbe a körbe. És ott van, ez földi, nagy tapsot neki választhatsz egyébként. Na, a végére érünk, ugye? A végére érünk a víznek, de egy kis beszélgetés lesz, ha minden igaz. Csinálj. Hát egy Falling Star. Falling Star! Hát, fassz meg! Aj. 2, 4, 5, 6, 1 vissza. Egy jó öreg Forever. Ez is el van használva, ugye? Gyere! Közben realizáltam, hogy nagyon néz az elfed a botjával. Figyelj, 12 manából 2 Singularity kijön. Figyelj, le se rakd. Le se rakd, mert jön a Singularity. Jó? Jó. Ideál. Mindenképpen fontos. Mindenki hidrotáljon, jön a drágás. De azért ez így drága volt, a kutya meg a macska. De úgy látom, van pénz lóvéra. Közben is. Te jössz. Nagyon jó.
Szerintem Egyszer már... elfogynak a removal spellek mind a kettőnknél. Még a rendezvény. Na, hát figyelj. Mielőtt kijöttetek a színpadra. Hárman vagy, ugye? Egy Treasure Hunter kijelz. Megint egy Falling Star? Igen, kérlek uram. Aztán 2-ért kijönne egy ilyen, Igen. aztán 2, 3, 4, 5, 6, meg egy vissza. Még egy Progress Day. Kezdett elfogyni a kezem, na. Kihozom a drében. Szerencsére nem kevesebbet. 4-et felhúztam, és ezért a 2-ért el sem fogod inni, de végre lejön még egy unit. Wow. És átadom a kört. Hát engem a társasjátékot szeretem. Jaj. Bellows Breath. De legalább jön még egy lap a kezembe. Spoiler alert! Remélem olyan, ami duplát remove-ol. Egyébként pontosan. Helyes, te jössz. Jó, hát akkor egyet már vissza is rakok majd. Jó, nem, szabályosan játszunk már. Videóra van véve. Nem, meg amúgy is. Gondoltam. Jó, előtte... Csak, van értelme? Mennyi van? És akkor húzok egy lapot, így van. Hatoston kell csinálni. Akkor megcsántolod. Ott van nála a Defy látta. Tehát egy... Még egy Falling Star a változatosság kedvéért. Ez már a negyedik. Ja. Jó, akkor... De nem, hát saját magáról, de nem. Nem téged akartalak már. 3 ér egy Jordan, húzok belőle egyet. 2 ér egy Watchful Sentry. Igen, mert nem ez a még tudom csinálni. Kevesebb lenne még ebből az egészből, hát két csapatban sikerült bejutnom, és abszolút egyetértek veled abban, hogy ezek a unatkozások vezetőjelések. Jöhet. Egy pressure, nem? Tehát, hogy itt mész, és sosem tudod, hogy miben hozzasz bele, és elsőnél nem mered elkölteni az összes pénzet, mert mi van, ha még érdekesebben találsz a következőt. Watcher. Oj. Jó, ezzel biztos bemegyek. Kapok még egy Mindent megveszem. Vagy sem. Mert ez a két napos 5. mindent a lehetőség. Húzok egyet a Watchful Sentryből. Nem úgy értem, nyilván, hanem ugye van nekem Meg még kifizetnek még egyet. egyet játszottam, és közben folyamatosan veszik, és mindig van mit játszani. És akkor megjövök ide. Hogyan a felhúzós szabálya? Felhúztad az összes lapod, Az ellenfele kap egy pontot. és az lehet a 8. Azt hiszem, ja. Konkrétan 6. kör óta azt játszuk, hogy valaki lerak egy unitot, a másik lelövi. És aki lerakja, azt a másik mindig lelövi abban a körben. És itt állunk 7-5-en szerintem 6 kör óta. 4, Ez az első meccs. 8. Most már nem érdekel. Jó. Bejövök ide. Megtörténik. Végre megtört a jég. Ah. Sikerült. Aztán 2 ér, meg egy teppér. Belelövök a Watcherba, meg megölöm a unitodat. Micsoda? Ez a trash.
2-ért kijátszok még egy ordőlt. Porót, de ja. Az, porót. Szakállas. Szakállas ordül, ami te jössz. Ő a legelőbb. Gyerünk, lőd le őket. Áldövéket neki. Ismél, jó, megöltem, oké. Meg a izét is. Te kettőt játszottál? Ja. Jó. A kép, aki itt. Még lejött. Kettő jön egy poró. 4-ért, De biztos visszahúzom, jó? meg egy KS-tepér, lelövöm azt. Basszom. Átadom. Bármilyen gondolós, pintés, nekes, akármint, akár telefonon, tök mindegy, tehát hogy mivel sok mindent játszolok, ez aktuális kell, Jó. most a legjobban Az meg 2 lapom maradt. Bejönnék ide. az a lényeg, hogy akkor És passzoltál? Ez most nagyon kíváncsi vagyok. Először meg kellene lejátszani ezt. Ezt le tudom játszani, hogy nem tudsz kijátszani több lapot. Azt kell, hogy mondjam, hogy ezt jól csináltam. Azt mondja, hogy viszont most már nem tudsz kijátszani. Ennyi az összesen? Lelövöd? 3. Ez egy veszélyes mód, ez nem ez a követendő példa, hogy csak a ténylegetnek Kijön. Rányomok. 6-ot. Jó. Reflektes, az azt jelenti, hogy 2-t be kell forgatni mindent. Nézzük, hogy megnézzük, hogy a játszani. Előfordul ilyen. Van nagy sebe. Sajnos ugye ez a játékon is függ, hogy mennyit tudnak becsatlakozni. Mert ha nyilván 12-ben belül a 100 Hogy tudod ezt elektálni? Bazd meg! Egyes jobbi fájolok. Igen? Hát nem az lett, amit akartam. Te vagy? Jó, akkor húzok egyet. Ezzel meg jönnék ide. Szép. Ugyanezt akartam. Tudod, mi volt az utcsó lapom? Még egy.